Üvegeket és könyveket hajítottak le a pécsi magasház tetejéről részeg fiatalok. A 80 méter magasból dobálózókat percek alatt elfogták a rendőrök, valószínűleg csak ezért nem történt nagyobb baj. A Közép-Európa legmagasabb lakatlan épületeként a Guinness rekordok könyvébe is bekerült magasházat lezárták, de gyakorlatilag bárki bármikor bejuthat. Fakerítés az egyik oldalon, felfeszített drótkerítés a ház másik felén. Csak az nem megy be a 36 éve épült magasházba, aki nem akar. Stábunk is könnyedén bejutott a lezárt területre, az épület előtt könyv és üvegdarabok, ezeket dobálták le 80 méter magasból. A rendőrök percek alatt kiértek és elfogtak két ittas férfit. Arra a kérdésre, hogy miért dobálóztak, nem tudtak észszerű magyarázatot adni. Valószínűleg csak azért nem történt nagyobb baj, mert a fiataloknak nem sok idejük volt dobálózni. Percek alatt zajlott az egész esemény. És a tetején kapták? Egész pontosan a tetején kaptak el egyet, és menekülés közben még egyet. Pedig nem veszélytelen vállalkozás, a 23 éve életveszélyessé nyilvánított, azóta lakatlan épület tetejére feljutni. Mindenhol kilógó kábelek, kitört ablaküvegek. A házban nem nehéz fémtolvajok és hajléktalanok nyomait felfedezni. Itt állunk most a 25 emeletes tetején, a fiatalok valószínűleg innen dobálták ki az üvegdarabokat és a könyveket tegnap este. A két fiatal több 10 000 forintos pénzbírságra számíthat, mint ahogy azok a fémtolvajok is, akik egy mázsás liftalkatrészt akartak ellopni tavaly nyáron. A fémtárgy azonban elszabadult, majd a lépcsőház ablakát áttörve 70 méter magasról esett egy forgalmas főútra. Csak a szerencsének volt köszönhető, hogy nem sérült meg senki. Másfél éve mutattuk be ezt a felvételt, amit a pécsi magasházban készített valaki, majd feltöltötte egy internetes oldalra. A fiatalok ugyanis rendszeresen beszöknek, és a tetőn tartanak kisebb-nagyobb bulikat. Az RTL híradónak az épület spanyol tulajdonosának képviselője mindössze annyit mondott, az őrzés nem az ő feladatuk. A magasház hasznosítására, lebontására több terv is született már. A legutolsó elképzelések szerint lebontották volna, és helyére önkormányzati központ épült volna, de eddig semmi nem történt.